kazak és üzbék gyökerekből táplálkozó autentikus black metal rajongók. Nagyon jól figyeljetek, hiszen itt vannak mellettem kedvenceitek, a Fürge Róka Lábak zenekar. Sziasztok, nagyon örülök, hogy megérkeztetek. Először is egyetlen egy kérdést szeretnék veletek tisztázni, ami miatt én színnéktem a képernyő előtt, mert ugye Acélos Balázs küldött egy olyan e-mailt, hogy feloszlik a zenekar. Mi az igazság ebből? Feloszlottunk. Viszont most újra alakultatok. Nem. Tehát teljesen rossz, hogy én... János, mondd el. Bevettünk három fúvóst a zenekarban. Van egy szaxofonos, van egy klarinétos. Ja, klarinétos nincs, tényleg. Várjál, mi van? Mi van? Várjál, hogy van? Hogy van? Szaxofon? Klarit. Nincs klarinét. Megvitt a csúcsi! Annyira volt, hogy van sok felesleges felszerelésünk, így ami a zene csinálásához kell, és ezeket el akartuk adni, és küldtem egy hírlevelet, hogy mivel felosztunk, ezért ezt meg ezt eladjuk. És akkor mindenki rájött, hogy felosztunk. Ez olyan, mint amikor a gyerek kiabál, hogy jön a farkas, és akkor nem jön, de amikor tényleg jön, akkor már senki nem hisz neki. Nem akarom, hogy ez így legyen. Beszéljünk a klipről. Leforgattátok, mi van benne, miről szól, hogy éreztétek magatokat a forgatásokon, zongoristák, táncos lányok vannak-e benne? Hát mindenféle felvételek voltak, Sziget, amikor ott játszottunk a Szigeten, meg amikor CD-t voltunk a Diablo the Fox turnén, meg amikor nem a Szigeten játszottunk, tehát mindenféle felvétel összejött, és akkor gondoltunk egyet, hogy ilyen klipet is csak este 10 után lehet lejátszani, ilyen szöveggel, és akkor így megcsináltuk. Az a klipnek az érdekessége, elmondod? Hogy mi a klip érdekesség? Több síkon, tehát ilyen elméleti síkon, illetve gyakorlati síkon ilyen manifestálódik a mondani való. Így van. És hogy képkockákat vágtunk össze, illetve vagy hogy? Ja nem, fényképeket, és fényképekből rakjuk össze az egész klipet, és az olyan lesz, mint hogyha mozogna. Ja. Tehát így mozogna, és a pecsába forgattunk. Látta ugye a régebbi honlapotokat, az vagy elszörnyelt, vagy igazából rengeteget nevetett, illetve kérdőjelek merültek fel benne. Visszatér-e még a legendás honlap? Arra gondolsz, hogy amikor... Tehát a régi honlapunkon voltak olyan képek, amelyek nem egy zenekar oldalára valóak? Tehát most erre gondolsz? Tehát... Nem azt mondtam, hogy nem egy zenekar oldalára valóak, hanem hogy gyakorlatilag a rotten.com jellegű. Ja, értem. Mi az a rotten.com? Na jó, tudom, nem. Hát nem tudom, szerintem az a szét elgázolt róka, az a rotten.com jellegű, meg voltak ilyen nudista képek is, csak azokat leszedett apukám velem. Ezt most nem mondod komolyan, hogy a édesapád szedette le? Nem, az úgy, hogy az öcsém feldobott fater, mert hogy a Balázsnak milyen képei vannak az interneten, és apukám mondta, hogy ki sem beszélni kell ezek a képeket, ezek ne legyenek honlapot. És mondom, miért, mi lesz? Mert sokkal mit ilyen szankciókat érzett kilátásba, hogy eldugja a számítógép hálózati kábelét, meg ilyen. Ja, halál komoly, tényleg. Meg lehet sem jövő, vagy a következő műsorban édesapám is eljön. Bevittem a kocsitánám bérletem, egy úgy nélképpen szedem pénteket. Leszutom a cigiről semmi pia, életem vagy Mr. Olympia. Annak ellenére, hogy nagyon fáradt, minden reggel nyomok én, tehát megből támaszt. A srácon neked csak egy piskóta, én vagyok a legerősebb, mióta... Balázs, gondolom egész nyáron turnéztok, és minden jelentősebb hazai fesztiválon ott vagytok. Oli. Én mindig nézem a Rock Alapás című műsorodat, nagyon tetszik, és nagyon irigyelem azokat a zenekarokat, akik mindig azt nyilatkozzák, hogy beindul a pörgés, nyáron minden fesztivál ott leszünk, na ez nevelünk, egyáltalán nem így van. Tavaly teljesen véletlenül össze sikerült a Szigeten játszanunk, a Bahia színpad mellett van az a karaoke. Azon játszottunk délután 2-kor. Ami nem is színpad volt. Hát nem, le volt az a létterítve, meg az a két reflex ládott fönt. Ott játszottunk, de nem tudom, nekem tetszett. Szerintem, hogyha idén oda megint eljutunk, nagyon fogok megjövődni.
Április másodikán játszunk Várpalotán a Chaos of Disorder és a végállomás zenekarokkal az alapsor nevű helyen, és utána megyünk Szombathelyre a Punk Maratonról, mindenféle külföldi neves előadók is fellépnek rajtunk kívül. Utána kiszedik az Andisnak a vállából a csavart, és akkor két hétig nem játszunk, még egyszer, és utána játszunk április 22-én a Budaörsi Kollégiumban Elte napok Chaos of Disorderrel, másnap Kecskeméten a ott is játszunk, meg utána 60-ban 24-én is játszunk. De most már így annyira nem tudom, hogy... Hát akkor hova rítok? Micsoda? Ja. Nem, aztán meg megyünk a Bálna bácsikkal megint, ugye? Izével tényleg a... Igen. Nem, de tényleg megyünk a Moby Dickkel megint, vagy két vagy három állomásra, és én már nagyon várom, mert én nagyon szerettem a Hoffer pedig. Srácok, egyébként a szexuális életetek rendben van. Azt tudom, hogy megnőtt a kormolás mennyisége, amióta a zenekar tagjai vagytok, de most rendben van-e? Hát mivel én krisnásként élek, teljesen. 20 fölött minden nap ajánlom. De rendben van. Aha. Tehát akkor igazából, hölgyek, sírjatok tovább, hiszen Fürge Róka Lábak zenekar szexuális élete terén minden rendben van, viszont velem semmi sincs rendben, a szexuális életemet leszámítva, hiszen ilyen emberek társaságában az ember azért valljuk, hogy kifárad, és ezzel azt akarom mondani, hogy már a vége a Megawattnak, de ne feledjétek, hogy például velük is április 21-én a Megawatt Ászok díjátadó gálán találkozhattok, hiszen nem csak ott fognak bulizni, de még jelölve is vannak punkrock kategóriában. Ne feledjétek, hogy megawatt@vivatv.hu az e-mail cím. Sziasztok, jó éjszakát, jön a Megawatt Extra!